Jó reggelt! Itt Lord Antal Zoltán, a Brexit Grófságok Lordjai második adásával. Csodálatos otthonom elől indulunk Dél-Londonba, ahol a Carshalton Athletic Merstham FC-vel fog találkozni. Lássuk, hova jutunk ma. Mai úti célunkat 2 metróval és egy vonattal fogjuk elérni. Remélhetőleg másfél órán belül odaérünk. Ez igazából ugye távolságban nem közelíti meg az Oxfordi utat, de viszont időben körülbelül ugyanannyi. Londonon belül nagyon nagy távolságok vannak, tehát az én lakhelyem és a Carshalton Athletic csapatának a pályája ilyen messze van. A londoni metróban nem nagyon lehet forgatni, sőt videózni, de azért egy kicsit csaljunk. Masztok is fönn kéne maradnia, de néha alig kapok alatt a levegőt, nem mindegy. Nyüzsök zajos, de ez a Victoria. Ez a legegyszerűbb módja, hogy megközelítsük a mai helyszínt. 25 percen van a vonatig, addig veszek valami ennivalót, és türelmesen vározom az erényet. Még nem dumál újra, megpróbálom elmondani azt, hogy Londonon belül, hogyha vonatozol, nem feltétlenül kell jegyet venned. Ha van ez az Oyster kártyád, ez érvényes a zónákon belüli utazásra. Nekem 1-es 3-as zónám van, és csak a kiegészítőt kell, ugye az 5-ös zónába utazunk ma, nekem csak a kiegészítő jegyet kell vennem rá, illetve rátöltöttem pénzt, és majd automatikusan levonja. Ez a legjobb benne. Szerettem volna a vonaton elmondani egy-két érdekességet a bajnokságról, meg a csapatokról, de ezt egy kicsit eltolom, amíg rá nem szállok, mert van itt egy hölgy, aki egyfolytában domál, és nem hagyja abba. Bocsánat. Tudok-e más csinálni addig? Iszok még egyet. Bocsi.
az állomáson. Megyek, körbesétálok egy kicsit a környéken. Közben majd megpróbálok egy olyan helyet keresni, ahol el tudom mondani azt, amit a vonaton akartam. És nem sikerült a beszélő hölgy miatt. Mielőtt a stadionhoz megyek, szeretném megmutatni madártávolatból, ahogyan azt Oxfordban is tettem. Remélem tetszeni fog. Figyelmesek voltak, azok észrevették a magyar zászlót. Majd megnézzük még közelebbre is, nyugi. Nincs is annál rosszabb, mint Korgó-Gyomorral meccsre menni. Ugyan itt nincsen annyi lehetőség, meg annyi étterem, annyi fajta, de mindenképp megnézem az állomás környékét, hogy mit lehet falni. Most egy tradicionális teszek. Itt vagyok a Racehorse nevű pub WC-ben, és nem mutatnám meg, hogy hol vagyok, már kezet is mostam, de ezt látnotok kell. Mondtam. Ha vonattal jövünk, ahogy én is tettem, pofon egyszerű helyzetünk, hiszen az állomástól körülbelül 2 perc sétára van a pálya, legyen 3, hogyha kicsit lassabban sétálsz. De ha elfogyasztanál valamit, ahol most én tettem, azt nagyon ajánlani tudom. Nagyon kedves volt a hölgyben, a kaja is finom volt, amint láttátok. Megint burger, de hát ez van. Finom minőség. Életem kockáztatásával átjutottam az út túloldalára, ami jó, nem is olyan bizi, kicsit túloztam. De legalább itt vagyunk a pálya bejáratánál. Megérkezünk mindjárt a War Memorial Ground stadionhoz, ami 5000 férőhelyes. Igaz, hogy csak 240 ülőhely van, ami nem tűnik soknak, de ez egy tipikus angol stadion, tipikus angol pálya, úgyhogy remélem tetszeni fog. Lássuk! Itt vagyok a bejáratnál, ha hiszitek, ha nem. Robins a becenevük, vagyis vörösbegyek. Remélem szárnyalni fognak ma is. Itt sem nehezebben van bejutás, mint a több másik pályán Oxfordban. Lássuk, hogy milyen a pálya itt. Megjegyezni a hazai csapatról, hogy az országban az egyik legnagyobb utánpótlás bázisuk nekik van. Mindamellett, hogy a Premier League-eseknek meg az összes nagyon profi csapatnak sok csapatuk van, nekik összesen 40 ifjúsági és serdülő, ugye, meg nagyon fiatal játékosuk van és csapatuk van, szóval ez önmagában azért valami.
Kijöttem, mert igen, teljes teja. Nem érdekel ki mit mond. Meg bent túl nagy volt már a hangzavar, meg túl sokan voltak. Kijöttem az esőbe. Put your hands together, welcome on the pitch. The players of Merstham and Cosshall back with it. Jack is one of the Cosshall mascots and he's brought along all his friends today as well. A 35. perc, 1-0 hazaiaknak. Igen, felkerült a sapka is, mert elég hideg van. Kicsit csöpög is az eső, de semmi baj nincs vele. Hello! Hello! You alright? Is it a YouTube video? Yes, it will be. Oh, can we be in it? If you want to. Az előző srácok beugrottak a képbe, elbeszélgettem velük egy kicsit. Az egyikük, vagyis hát 2 vendégszurkoló, az egyik pedig hazai. Próbáltak rákeresni a csatornámra, de még nem találták meg sajnos. Azon vagyok, hogy mindenki benne legyen. Itt vagyok a vendégszurkolók előtt, 1-2 vendégsráccal. Velük beszélgetek, és volt egy 11-es szituáció, ami nem lett 11-es, viszont ápolni kell. Sliced him out, Red! Penalty, Red! Szóval, amíg átsétálok a túloldalra, elmondom, hogy volt egy kis hibám. Azt mondtam, hogy a 7. osztályban játszik a Carshalton, de ez valójában a 8. osztály. Ami pedig dicséretes, hogy akkor is, így is ilyen sokan vannak kinn a meccsen. Kétségtelenül jobb a hangulat, mint Oxfordban. De hát tudom, az kupameccs volt, ez bajnoki, ráadásul ez a Carshalton utolsó bajnokia, mert ők már lejátszották mind a 18 meccsüket idén. Januárban térnek vissza. Mersthamnek van még 1-2 elmaradt meccse, úgyhogy ők azt fogják pótolni. Nehogy meglátogassam őket. Csak ezen az oldalon számoltam körülbelül 150 embert, és a túloldal is majdnem tele van. Srácok visszatértek megém. Szerintem vannak egy olyan 4-500-on, ami nem jó, nem rossz arány. Oh! Yes! Oh yeah! Mintha éreztem volna a második gólt. Ott is van 2-0. Gyorsan besétálok még a hazaiak szektorába. Illetve, hát nem ultrák ezek, jobb hiány nevezem őket ultráknak, de a kemény mag itt van. Valószínűleg a második félidőt a másik oldalon fogják tölteni, ez is hagyomány Angliában, az angol alacsonyabb osztályú pályákon, hogy a kemény mag az mögött, a kapu mögött van, amerre épp támad a csapata. Itt a félidő, 2-0 a hazaiaknak. Alig várom, lássuk a másodikat. Ahogy mondtam, már át is mentek a másik kapu mögé a szurkolók. Jöhet a második félidő. Hát, egyre jobban esik. Igazából a tippem bejött, a becslésem bejött. 482-en vannak a mérkőzésen, hivatalosan. Lássuk, mi folyik most a pályán.
miközben az eső rákezdett, hazaiak egyre jobban nyomnak, érik a harmadik gól. Eddig a vendégek próbálkoztak többet most a második fél időben, hiszen ők vannak hátrányban, de azt kell, hogy mondjam, érik a harmadik hazai gól. Na, mit mondtam? Igazam lett, vagy igazam lett? Igazam lett. Szépítenek a vendégek, 3-1. Nem volt benne a meccsben. De hát mindjárt vége, ez már a hosszabbítás, úgyhogy ez csak szépségtapasz marad. Hát véget ért. Végeredmény 3-1-ben. Elég hűvös van, úgyhogy szerintem a maradék értékelést majd a vonatról fogom megcsinálni, de összességében jó, hogy itt voltam. Egy nagyon jó élmény volt. Nem akarom minősíteni Oxfordot, mert jól éreztem magam ott is, de azért itt jobb volt a hangulat, többen voltak. Úgyhogy köszönjük szépen Karsalton. Szerintem találkozunk még. Ott is fejezem be, ahol elkezdtem az állomáson. Várom a vonatom, aminek most már csak 25 perc mire idér. 2-t töröltek, úgyhogy ez a ilyen nagy közlekedési rendszerben, mint London, ez igazából normális. Összegeznék, elég jól éreztem magam. A kaja is jó volt, ugyan a stadionban nem próbáltam ki, hanem kint ettem valamit, de azért az is jó volt. Benne a pályán sok néző volt, sokkal több, mint Oxfordban, tudom, az kupa meccs volt, meg nem annyira népszerű csapat talán, de pedig följebb játszik egy osztállyal. De tényleg a hangulat jobb volt, 2 jó csapatot láttunk. Nem elemezném a meccset, mert ez igazából nem az én dolgom. Én az élményekért, meg arra azért vagyok ott, hogy lássam, hogy mi van a pálya körül. Nagyon családbarát, tehát nagyon sok kisgyerek volt, ahogy láttátok a videóban is, beszólogattak, bejöttek. Ugyanakkor nem volt meccsprogram, meccsfüzet, csak online lehetett elérni, nem úgy, mint Oxfordban. De ez persze nem volt le semmit az értékéből. A lényeg, hogyha itt laksz Angliában, vagy majd ugye ez a mocsok vírus után próbálsz kijönni, ajánlom felkeresésre ezt a pályát is. Persze könnyű, elfogult vagyok, én szinte minden pályát ajánlanék, de tényleg itt Carshaltonban azért megadják a módját, megmutatják miért megyei foci, a megyei foci. Köszönöm a mai figyelmeteket, jelentkezem legközelebb, nem ígérem, hogy egy hét múlva, meglátjuk, igyekszem, mert jövő héten hétvégén metrósztrájk van, nem biztos, hogy eljutok az úti célomra. Ha a környékünkön esetleg van egy pálya, mert azért van, London elég nagy, akkor megint nem megyek vidékre, nem leszek lusta, de most ugye nem lustaság lenne, hanem ugye a metro strike miatt nem mennék, akkor csak az jöhet szóba, hogy a környékünkön megyek el meccsre. Karácsony után úgyis tervezek vidékre menni, szóval az mindenképp érdemes lesz megnézni, hogy ezt is. Örülök, ha ma is velem tartottatok. Várjátok a következő epizódot, remélem. Én is alig várom.
Találkozunk akkor, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!